Agócs Íris, Márkó bácsi kertje. Részlet. Mici vagyok, és az a tervem, hogy megmentem a világot. Összeírtam rengeteg ötletet, és ha mindenki ilyen dolgokat csinál, akkor meg van mentve a föld. Persze, az egészet én találtam ki először, szóval én mentem meg. Itt van például Márkó bácsi kertje. Márkó bácsi szerint egyrészt az a baj, hogy az emberek nem jófajta dolgokat esznek, mert túl sokat utazgatnak az ételek össze-vissza. Másrészt egyféle növényt termesztenek nagyon nagy helyen. És ebből ugyancsak a baj van, mert ha oda megy az egyféle növény ellensége, akkor az összeset elpusztítja. Ezért egyre több és erősebb mérgekkel kell védeni. Ezért Márkó bácsi csinált magának egy kertet, ahol nagyon sokféle növényt ültet, és ő ott soha, de soha nem használ pótszereket. Olga néni szerint permetszerek nélkül képtelenség, hogy bármi is megteremjen. Bár azért az szerinte is érdekes, hogy milyen gyönyörű padlizsánokat adott neki a legutóbb Márkó bácsi. Márkó bácsi kertjében minden össze-vissza egymás hegyén hátán nő. Komolyan! Egy ágyásban van a paradicsom, a hagyma, a fokhagyma, sőt, még a bazsalikom és az oregánó is. Minkával el is neveztük ezt az ágyást pizzaszósz ágyásnak, mert Márkó bácsi szerint itt minden megvan, ami egy jó pizzaszószhoz kell. De az is lehet, hogy csak nagyon szereti a pizzát, és nem akar fel alá szaladgálni a kertben, mire összeszed mindent. De Márkó bácsi azt mondja, hogy igazából nem össze-vissza vannak a növények, hanem az egyiknek az ellenségét a mellette lévő növény kergeti el. Például a paradicsomot mondjuk meg akarja enni valami kis bogár, de nem mer közel menni, mert utálja, hogy a fokhagyma olyan büdös. Szóval, ami szerintünk egy jó nagy összevisszaság, azt Márkó bácsi gondosan megtervezte. Persze, Olga néni szerint minden ott nő, ahol kiesett egy vetőmag Márkó bácsi kezéből. A vizet meg, amivel locsol, úgy gyűjti össze, hogy van egy csomó vödre meg hordója, és abba gyűjti az esőt. És ezekből a hordókból mindenféle csöveken keresztül egyenesen a növényekre folyik a víz. Elképesztő! Szerinte ez nagyon fontos, mert sokkal jobb az esővíz, mint ami a csapból folyik. És ez például nagyon jó a természetnek. Persze a legjobb, ha esik az eső, és nem kell külön locsolni, mert akkor tapsikolnak örömükben a zöldségei a kertben. Múltkor, amikor zuhogott, felvettem a gumicsizmám és a kedvenc Paddingtonos esőkabátomat, hogy megnézzem, hogy tapsikolnak a zöldségek. Olga néni azt mondta, tisztára úgy nézek ki, mint az a svéd nagylány, aki ugyancsak meg akarja menteni a világot. Szerintem nem baj, hogy ő is megmenti, meg én is, mert akkor már biztos, hogy meg lesz mentve.